Hey guys! Először is, jó tudom, mindjárt vége a hónapnak, de azért Happy Pride Month! Remélem találkozom párotokkal a Pride-on is, illetve megtalálható leszek majd a Rainbow Party. Szerintem most igazán fontos harcolnunk az LMBTQ közösségért, főleg ezekben a nehéz időkben, ezzel a remek, csodálatos kormánnyal, ami sajnos még sújt minket, ami éppen királyságot tervez. Na, de nem szeretnék belemenni a politikába. Szóval inkább folytatnám azzal, hogy üdvözöllek titeket, drága társaim, akik velem együtt, mellettem, párhuzamosan küzdötök ezzel a színes, változatos, izgalmas személyiségzavarra, amit ugye érzelmileg labilis személyiségzavarnak nevezünk, vagy ismertebb nevén borderline-nak. Persze ki nem hagynám, hogy köszöntselek titeket is, akik érdeklődve nézik ezt, tanulni szeretnének, vagy csak szeretik hallani a hangomat. Ezzel kapcsolatban azonban lenne valamit, amit fel szeretnék hozni, egy kicsit így eltérve az általános dolgoktól. Sokan mondták mostanában, kaptam ezeket a visszajelzéseket, véleményeket, hogy a hangom elég megnyugtató, illetve kurva jó, és hogy gondolkoztam-e szinkron színészetem, vagy hasonló dolgokon. És az a helyzet, hogy egyébként érdekelne a téma, de én gondoltam a podcastra, illetve esetleg rádiózásra. De a rádiózásra csak akkor, hogyha lenne mellettem egy segítő társ, hogyha így lehet mondani, valaki, aki támogatja a beszélgetést, tehát vezeti, kérdéseket tesz fel akár, tehát mint egy talk show-ban, tudjátok, hogy ilyen apró dolgokat, és akkor tudnám az egészet így mondani. Most így a borderline-ra gondolok, tehát ez lenne az alap, amiről szívesen beszélnék, mert úgy gondolom, hogy fontos azért ez a tudatosságot ezt növelni, főleg ezzel a eléggé stigmatizált szindrómával kapcsolatban. Ezek a kérdések ettől a támogató másik féltől akár lehetnek olyanok, amiket ti tesztek föl, érdekel titeket, szeretnétek többet hallani egyes témáról, egyes élményről, gondolatomról, vagy tapasztalatomról. Hát, ilyen. Tehát, így nagyjából erre gondoltam. Na de, hát, térjünk vissza arra, amiről ma szeretnék beszélni. Ö,
Disclaimer. Ez nem egy oktató videó, ezek a saját gondolataim, élményeim, tapasztalataim, érzéseim, amiket ezekben a videókban megosztok. Úgyhogy ez ebben a tudatban nézzétek ezt a videót is, kérlek titeket. Tudnélék, én ADHD-val is küzdök. Felnőtt diagnosztikára sajnos még nem jutottam el. Iszonyatosan hosszú a várólista. Hónapok, tehát 9 hónap a minimum, hogy egyáltalán időpontot kapjon az ember, de akár ez elhúzódhat egy másfél évig is. És sajnos csak a szemmel vejszem van ilyen, ez elég szomorú. De ettől függetlenül minden pszichiáter el tudja mondani, hogy igen, ez van, tehát ezt nem most találom ki. Ez kicsi korom óta van egyébként. Édesanyám gyógypedagógus, tehát ő is tudta. Csak ugye nagyon tehetséges gyerek voltam, és inkább úgy volt vele, hogy ez elnézhető a viselkedésem emellett. Annyira nem volt rossz a viselkedésem, csak nem igazán tudtam jelentkezni, vagy ilyesmi. De ez csak egy kis elősztori volt. Nyilván meg akartam alapozni azt, hogy mi az, ami mostanában foglalkoztat, amin szoktam gondolkodni. És igazán megterheli az agyomat. Ó, aki nem tudna, hogy mi az az ADHD, Attention Deficit Hyperactivity Disorder, magyarul figyelemhiányos hiperaktivitás zavarnak hívják. Igazából minden, ami az ADHD-ban benne van, az benne van többnyire a borderline-ban, a BPD-ben, a bordiban, akárhogy hívjuk. Viszont nyilván fordítva nincs így, tehát ami viszont benne van a bordiban, az ugye nem feltétlenül van benne az ADHD-ban, mint például az önsértés az így, meg a hát egy pár dolog, ami öndestruktív magatartás forma. Azért az ADHD-ban is vannak. Igen. A mostani problémám az, hogy én nem iszom egy hónapja. Nem vagyok alkoholista, de mármint minden orvos megmondta, hogy én nem alkoholista vagyok, habár minden nap ittam, napi szinten. Ne részegségre gondoljatok, észre nem vennétek, vagy hát, hogy vettétek volna, hogy van bennem bármi. Ezt iskolában, bárhol, mindennapi rutinom volt, azon kívül, amikor talán itthon fetregtem sorozatot nézés közben. Egyszerűen kellett ahhoz, hogy valahogy lezárjon az agyamban egy részt, hogy tudjak rendesen koncentrálni, fókuszálni, ne rohangáljanak annyira a gondolataim,
ne zavarjon meg minden apró dolog. Ez elég komplikált. És azóta, amióta nem iszom, igazából onnan is, most így visszatérve onnan is tudom, hogy most nem az, hogy most ennyire tagadni akarom, félre ne értsétek, egyáltalán nem volt egy pillanatig se sóvárgásom. Tehát pedig azóta is ott van a hűtőben egy üveg rozé, a kedvenc italom, tehát folyamatosan azt ittam. Minden nap látom, semmi. Nem zavar. Valószínűleg, hogyha megyek majd buliba, akkor ott lehet, hogy fogok majd egy-kettőt inni, egyáltalán nem lesz belőle semmi gond, utána ugyanúgy folytatom az életemet, ahogy ezelőtt is. Az az érdekes dolog egyébként ebben, aminek igazából nagyon örülök, hogy annyira hozzászokik az ember, nem akarok általánosítani, annyira hozzászoktam, hogy ez egy mindennapos, hogy így tudok funkcionálni, így szocializálódom, hogy mindig van bennem valamennyi alkohol, hogy elfelejtettem, hogy igazából enélkül is egészé tudok, azért egész jól tudok embernek lenni. Nyilván amennyire ezt a fogalmat egyáltalán lehet bárhogy is értelmezni. Szóval ugye ezt ugye megszoktam, hogy én akkor jó, hogyha találkozom valakivel, ha megyek bárhova, oké, valami mindig van. És elfelejtettem, hogy az alkohol előtt is tudtam szocializálódni. Azelőtt is voltak barátaim, tudtam programokat szervezni, és ki tudtam mozdulni, ezért viszonylag elég extrovertált vagyok, bár inkább ambivertáltnak mondanám magamat, mert azért kell a safe space, kell a kis elvonulás alkalomattán, hogy kicsit feltöltődjek, mert elég sok energiám van, valljuk be, de ebből sokat szétosztok, és hát azért lemerül az ember. Mást meg nem akarok leszívni. Na most újra rájöttem, hogy igen, tudok szocializálódni, igen, funkcionálok. Az egyetlen baj, hogy nagyon-nagyon-nagyon fárasztó az, ami most az agyamban történik. Gondolatrohanás ezerrel. Komolyan. Legalább 10 gondolat van. Nem egy gondolat, tehát egy 10 gondolatsor van egyszerre a fejemben. És a feledékenység, a szétszórtság, a fókusznak a hiánya, ezek mind nagyon erősen visszajöttek. De nagyon jól érzem magam egyébként józanul, mármint hogy jó érzés józannak lenni, tehát ez egy whole other level. Tehát teljesen más, valahogy
ilyen tisztán látni a dolgokat. Nem mintha... De mégis más. Más. Visszatérve az ADHD-ra, lehet, hogy sokan tudjátok, a kezeletlen ADHD az vezethet súlyosabb pszichiátriai problémákhoz. Hence the BPD. Nem mondom, hogy ez az indok, de nem hiszem, hogy segített rajta. Mivel, hogy amióta serdülni kezdtem, ugye depresszióval indult minden. Bocsánat, hogy egy kicsit lassabb vagyok. Csak sok gondolat kering. Bocsánat, egy kicsit zónautoltam. Tehát, ugye overthinking, túlgondolás. Eleve megvan, de körülbelül egy olyan 10-szeresére súlyosbodott. Amúgy 10 kilót lefagytam például azzal, hogy elhagytam az alkoholt. Meg mondjuk sajnos kevesebbet is eszem, igazából majdnem, hogy semmit, szóval kicsit félek, hogy az eating disorder egy picit visszakacsingott, de azért próbálok figyelni rá. A lényeg, hogy lehetetlen ennyit gondolkodni, és mégis lehetséges. Izgalmas, de irtófárasztó. Nyughatatlan vagyok, és minél több dolgot teszek, hogy fárasszam magam, annál jobban pörgök. És jegyzeteket vezetek a dolgokról, hogy mi kell, miről kell beszélnem, mit akarok majd megkérdezni valamelyik barátomtól, vagy bárkitől, mit akarok elmesélni. És akkor mellé még jöjjön egy kis hangulatzavar, vagy hangulatingadozás, ahogy most nevezni akarjuk. Hát és akkor kész a káosz, gyerekek. Kész a káosz. Egyébként a lamalepet 200-ról 300 mg-ra emeltettem a pszichiáteremmel. Egyáltalán nem volt ellenére. Egyébként egy kicsit jobb is. Nem tudom, hogy mi jobb pontosan, de valahogy jobb egy kicsit. Igazából a beszámolómról most jelenleg ennyit akartam mondani, de ha történik bármi érdekes, vagy legalább számomra nekem érdekes, vagy izgalmas, akkor azt megosztom veletek, hogyha olyan kedvem lesz. Nem tudom, hogy köztetek van-e, aki szintén mindkettővel küzd, vagy csak például az ADHD-val. De kommenteljetek egyébként, nagyon kíváncsi vagyok.
És lájkoljátok, léci, a videót, ha tetszett, illetve osszátok meg, ha gondoljátok, hogy tényleg, hogy raise the awareness, vagy hogy mondjam ezt magyarul. Lényeg, hogy minél többen tudjanak rólunk, hogy harcolunk, hogy küzdünk, és nem minden az, aminek látszik, aminek leírják, amit hallottak, hanem ugyanolyan emberek vagyunk, mi is. Csak egy másik problémával, ahogyan minden embernek van valamilyen problémája. Iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha szeretnétek még több ilyen kontentet látni. Szoktam feltölteni alkalomattán zongorajátékokat is, hogyha ez érdekel. Illetve ring the bell, ha szeretnéd látni, amikor feltöltök egy új videót. Amint látjátok, nem olyan gyakran töltök fel videót, de olyankor általában hosszabb lesz. Nagyon köszönöm, hogyha végignéztétek, végignézted ezt a videót. És igazából most jelenleg ez az aktuális az életemben, és szerintem egész jól meg tudtam fogalmazni nektek. És neked, drága néző, hallgató, nagyon szép napot, vagy jó reggelt, vagy jó estét, amikor megnézted ezt. Ahhoz mértem. Köszöntöm el. És tényleg minél többen szóljatok hozzá a videókhoz, bármelyikhez, ehhez is, mert nagyon kíváncsi vagyok, mindegyiket megnézem, és amikor csak lehetőségem adódik rá, mindenre reagálok. Úgyhogy csókoltatlak titeket, és sziasztok! Találkozunk majd legközelebb.